Sziasztok gyerekek! 3-4 van, megérkeztünk a Oberndorfi csendesség kápolnához, a Stilenakt kápolnához. Itt a kápolnától egy 200 méterre van egy nagy buszparkoló, itt álltunk meg. Itt tudtunk megállni, mert közelebb sajnos nincs hely, vagy csak ilyen autós helyek vannak. Viszont ez a buszparkoló ez nagyon jó, mert majdnem 3 órára 4 euró volt, úgyhogy ez teljesen jó volt szerintem. Úgyhogy most sétálunk oda, onnan jelentkezem, és lassan sötét van. Sziasztok! Ahogy látjátok, ez az autóparkoló, ami a Stilenakt, a csendesség kápolnánál van, de az autóparkoló, ide ugye nagyon nehéz lenne beállni lakóautóval, ezért a buszparkolóba álltunk meg, ami egy teljesen jó megoldás volt. Hát egy 300 métert kellett sétálni, és itt van mindjárt csendesség kápolna. Oberndorf bei Salzburg, ahol megszületett a csendesély. Oberndorf bei Salzburg egy csendes, hangulatos osztrák kisváros a Salzburg folyó partján, közvetlenül a német határ mellett. Nevét a világ minden táján ismerik, hiszen 1818 szenteste itt csendült fel először a világ leghíresebb karácsonyi éneke, a Stilenakt, Heiligenakt, csendesély, szentségesély. A dal születése egyszerű, mégis megható történet. Joseph Mohr, a fiatal segédlelkész, egy évvel korábban írta meg a verset, majd 1818. decemberében megkérte a helyi tanítót és kántort, Franz Xaver Grubert, hogy zenésítse meg. Az ének azért készült gitárkísérettel, mert állítólag a templom orgonája éppen nem működött, így a dal a kényszerből született egyszerűségében vált időtlenné. A Szent Miklós templomban a kórus alatt gyertyafény mellett hangzott fel először a 2 férfi és a templomi kórus előadásában. A templom ma már nem áll, de a helyén található a Stilenakt kápolna, amely a világ minden tájáról vonzza az érdeklődőket. Karácsony estéjén itt minden évben megható ünnepségen éneklik el a dalt, németül és sokszor más nyelveken is. Oberndorf bei Salzburg azóta a béke, az egyszerűség és a karácsonyi hagyomány egyik jelképe lett. Szerény környezetből indult útjára a dal, amely ma már több mint 300 nyelven szól, és milliók számára a karácsony elválaszthatatlan része lett. Amit tudni érdemes és kell tudni a kápolnáról, hogy 1818-ban szólalt meg először itt a csendesély műve, amit mondtam is nektek, és azóta ugye a napjainkban is hallgatjuk, és egy világhírű karácsonyi dal lett. Max.
Nem olyan nagy ez a karácsonyi vásár, de nagyon hangulatos. Láthatok, hogy bementem a kápolnába is, énekeltek a lányok. Ugyanúgy forralt borok vannak, nagyon jó illatok vannak, mézes kalács és egyéb finomságokat lehet kapni. Úgyhogy igazi hangulata van. Ha erre jártok, karácsonykor pláne érdemes eljönni Oberndorfba, Ausztriában, Salzburg mellett a kisvárosban, ahol a Csendes felszólalt. Because